Nagy szeretettel köszöntöm az egybegyűlteket. Oki csoportteszt lesz, vagy legalábbis inkább mondanám, hogy bemutató, hogy nagyon sok mindent nem kell ezeken tesztelni, bár azért van egy-két olyan aspektus, amit érdemes megfontolni. Az Oki egy nagyon prémiumra tervezett, főleg iPhone kiegészítőket gyártó banda, és mi ismerjük őket régről, mert különböző kiállításokon találkoztunk már velük, és akkor, amikor ez a találkozás megtörtént, akkor egy Macfusion Gamefrostot egyébként hozzánk vágtak, és erről készült is egy írásos review, de ezt most felidézzük majd. A másik három termék az vatta új, legalábbis a számunkra, és hát ugye a dolog apropója az, hogy ezeket most már Magyarországon is forgalmazzák, ezért aztán van áruk is, de nem lesz olcsó. Elmondom, hogy mi mennyibe kerül. Ugye a legolcsóbb berendezésük egy autós töltő, ez 19 000 forint, ennél egy 1000-sel drágább ez a Macfusion Gamefrost. 53 000 forintba kerül a hordozható 3 állásos csitöltőjük, és 58 000 forintba kerül az asztali verzió. Ez már ugye aktív hűtéses, szóval, hogy ezek prémiumra tervezett kiegészítők, ennek megfelelően mind minőségben, mind dizájnban, mind funkcionalitásban hát magas szintet képviselnek, de mielőtt nagyon előre szaladó verdikteket mondanék, ezek ugye vélelmezéseim annak alapján, amit a Gamefrostról tudok, azt javasolnám, hogy bontsuk ezeket ki, és kezdjük el megnézni, hogy ezek micsodák. Na! Ezzel kezdem Vízfej Jani, mert hogy ehhez már van valamennyi ismeretünk. Ennek megfelelően ez már ki is van bontva ez a doboz, de ezt most újra akkor megbontom, és megmutatom nektek, hogy ez micsoda. Igazából szerintem látszik, hogy ez egy Qi töltő fej gyakorlatilag, aminek az a lényege, hogy egyben egy ventilátor is. És hogyha van egy megfelelő eszközöd, mint ez az iPhone 15 Pro itt a kezemben, akkor ugye egy mozdulattal rá lehet tenni, és nem esik le róla. Viszont ez nem arra van, hogy a telefonból tápláld ezt meg, hanem arra van, hogyha ugye fali töltőből dolgozol, akkor kell ennek jól működnie, és ezt mindjárt demonstrálom is. Na, amint áramot kap a kis berendezés, akkor rögtön látszik, hogy ugye felvillan, vagy felgyullad a fény a hátulján, és már is elindult a ventiláció, és ugye vannak gombok ezen a berendezésen elhelyezve, amikkel lehet állítani, hát egyrészt ugye a fényt lehet kibekapcsolgatni, halleluja, másrészt meg lehet azt állítani, hogy a töltés ne menjen, hanem csak a ventilátor működjön, illetve a ventilátornak van összesen 3 fokozata, most raktam a maximumra, és ez a 3 fokozat van arra, hogy te tudjad állítani, hogy mennyi hűtésre van szükséged, és ugye ki is lehet kapcsolni teljesen a ventilátort, és akkor csak töltőként üzemel. Na most kérdezhetnéd, hogy ez mire jó? Hát ugye, ha abból indulunk ki, hogy egyébként egy wireless töltés valamennyi hővesztességgel is jár, és a töltés folyamata önmagában is melegíti a telefont, akkor hát marha hasznos, hogy ilyenkor tudsz ventilációt biztosítani, de ezt szerintem nem oszt, nem szoroz. Ha viszont abból indulsz ki, hogy te a telefont szeretnéd erőforrásigényes alkalmazásokkal használni, mondjuk főleg játékkal, akkor ugye nem mindegy, hogy milyen a hűtésed, és hát az Okinál azt ígérik, hogy ha ezt a berendezést használod és úgy játszol, akkor jobb lesz a játék élményed, mert hogy ugye hűvösebben tartja a készülékházat, és ennek megfelelően ugye lassabban skálázza vissza a szoftver a benne levő chipsetnek a teljesítményét és az olajeleit. Na most a mi tapasztalatunk az, hogy igen, ez a dolog működik. Csináltunk többféle tesztet, mindenféle dolgot lefuttattunk, és az jött az eredmény, hogy ha ezt a dolgot használod, és maximum járatod a ventilátort, akkor valóban majdnem 10 fokkal hűvösebb a készülékház, illetőleg a GPU stabilitás és stresszteszt esetén a standard 63%-ról 70% fölötti értékre ugrik fel, ami azt jelenti, hogy igen, valóban sokkal tovább tudja fenntartani a magas teljesítményt is a chipset, mert hogy ugye nem kezdi el leskálázni. Szóval akiknek ez fontos, azoknak mindenképpen azt mondanám, hogy ez egy hasznos kiegészítő, de hát nyilvánvalóan érezhető, hogy bármilyen is jól néz ki, de ez nem feltétlenül való mindenkinek, mert egyszerűen, ha csak simán keresel egy Qi töltőt, abban nem kell alapvetően ventilátor, és ez a töltési sebesség, amit ezzel kapcsolatban elérsz, ez ugyanaz, mint amit általában ugye Qi 2-vel el tudsz érni.
Ha még ráküldöd a ventilátort, akkor egy picit lassabban fog feltölteni az eszköz, mint hogyha a ventilátor nélkül használnád, de mondjuk egy teljes töltés az nem 1 óra 45 perc lesz, hanem másfél óra, szóval körülbelül ekkora különbségre lehet számítani. Úgyhogy ezt tudja a Macfusion Game Frost. Erről egyébként van egy részletes tesztünk a Mobilarénán, írásos formában, azt betettem minden a leírásba. Na, ezt most elpakolom. Következő termékünk, ha már ezen a töltős-hűtős vonalon vagyunk, akkor praktikusan az autós töltőjük legyen, ami ugye 19 000 forintba kerül, és hát azt ígéri, amit ez a ventilátoros dolog is ígért, hogy miközben tölt a telefon, közben hűti is. Kéne egy schnitzel. Na, miután viszont ez a cucc ez még nem volt kibontva, le van originálva, ahogy szépen mondani szoktuk Magyarsztánba, ezért egy aprócska segédeszköz segítségével ezt felbontom, és ahogy bontogatom, szerintem nagy meglepetés nem lesz, azon cool, hogy elszakítottam a dobozt, de ez nem a termék hibája, hanem inkább az enyém. De ugye itt az van, hogy ez egy olyan berendezés, aminek egy elég komplex doboza van. Oké, ezt kiszedtük. Az első és legfontosabb tartozékunk az természetesen maga az a korong, amire ugye ráül a telefon. Ugye ez a megoldás továbbra is, ez a MagSafe-es megoldás. És hát adnak hozzá különböző felfogató mountokat, valamint kábelt. Jó, a következő van. Ez egy ventilátoros, autó szellőzőrostélyos csiptetős megoldás, amit ide beleraksz, méghozzá így, és akkor ugye rá lehet csavarni. És miután rácsavartad, és a megfelelő szögbe állítottad, még ráhúzol, és akkor egyáltalán nem fog mozogni. És hát ugye ennek az a lényege, hogy ezt elvileg az autónak az USB portjáról táplálod meg, vagy hát hogyha van egy szivargyújtós USB töltőd, akkor arról. Adnak hozzá egy nagyon csinos, nagyon minőségi, nagyon jó kiállású kábelt, de most nem ezt fogom használni, hanem azt, amit az előbb is használtam. Megkapja ez is a betápot. Így. És ugye ez úgy működik, hogy ha itt üldögél az autóban, és te rácsapod a telefont, akkor ugye elvileg elindul a töltés, és a töltéssel együtt elindul egy halk ventiláció, ami egyáltalán nem zavaró, de itt pörög benne a ventilátor annak érdekében, hogy hűtse a készüléket. Na most a helyzet az, hogy ez kocsiban azért ez hasznos. Főleg azért, mert ugye autóban mire használod a telefont? Navigációra. Ha navigációra használod, akkor fixen megy a kijelző, fixen megy benne a GPS, fixen megy benne egy szoftver, és ugye fixen dolgozik a hardware is. Vagyis olyankor melegszik, pláne ha még rányomsz egy kis töltést, akkor tényleg melegszik, és ez azért, hogyha olyan helyen van az autóban a telefon, ahol állandóan süti a nap, és nyári nap van, akkor bizony hát előfordulhat, hogy a telefon túlmelegszik, lekapcsolja a töltést, visszaveszi a fényerőt, tehát sok-sok minden olyan dolog lehet, ami a túlmelegedés védelme érdekében a készülék megtesz, és ez ugye hát alapvetően zavaró lehet, hogyha te neked pont az lenne a fontos, hogy minél fényesebben lássad a navigációs útvonalat. Szóval ez az autós töltőfej ezzel a ventilációs megoldással ezeket a dolgokat igyekszik meggátolni, és ezt egyébként relatív jó hatásfokkal is teszi. Szóval ez egy nagyon prémium berendezés, de csak azokba az autóba tudod betenni, ahol van szellőző rostély, mert nekem is van olyan autóm, amiben ez nem fér el sehol, meg a Virágdon is mondta, hogy az ő kocsijába se fér bele, és amint leválasztod a készüléket magáról a töltőfejről, leáll a töltés, leáll a ventiláció, és legközelebb akkor kapcsol be, hogyha újra érzékeli, hogy rajta van a készülék. Úgyhogy ezt kell erről tudni. Na, haladjunk árban fölfelé, 53 000 forintért kapunk egy hordozható töltőpadot. Nézzük, mit kínál ennyi pénzért ez a berendezés. Hát ugye itt van maga a cucc, amit így lehet széthajtogatni, és akkor ez így megáll a lábán. És hogyha belenézek a dobozba, ennél jóval nagyobb a doboz, mint amekkora ugye a termék, akkor azt fogjuk látni, hogy az a meglepetés ajándék, hogy van hozzá egy hordtáska. Ez egyébként egy kifejezetten nívós, jó minőségű cuccnak tűnik. És hogyha kicipzározom, akkor ebben találunk még egy pár dolgot, ugye van hozzá egy használatmutató, van egy szintén nagyon minőségű kábelünk, aminek ugye derékszöges a csatlakozója az egyik végén, ami hát tök praktikus,
és van egy töltőfej hozzá, amit az Oki ad, ők ugye azt mondják, hogy nagy sebességű töltőfej, kérlek szépen benneteket, ez 30 wattos töltőfej, PD-s töltőfej, hát a nagy sebességet azt itt én azért valamennyire zárójelbe tenném, de mindenképpen ezt tudja. Na és akkor itt van a bigyó, aminek ugye az a lényeg, hogy ugye össze-vissza tudod hajtogatni, vagyis ezt így, ha összecsukod, akkor látod, hogy egy kifejezetten kis kompakt valami lesz belőle, és ugye egyszerre 3 eszközt tudsz tölteni a segítségével, ugye magát a telefont, ide lehet tenni a headsetet, ide pedig az órát, és hogyha ez működik, akkor ez így áll meg az asztalon egy telefonnal, hát nyilván az órát meg a headsetet el tudjátok képzelni, és mind a 3 dolgot tudja tölteni. A S2-es, amivel a telefon töltöd, ez 15 wattot ad le, ez a 2, a headsetre meg az órára tervezett berendezésrész, vagy tartozék, az pedig 5 wattos dolgot tud, és hogyha én ugye megint megtápolom ezt a masinát, és ráteszem a telefont, akkor már is elindult a töltésem, szóval ilyen szempontból ez tökre működik, tényleg egy csinos darab, és hát ugye itt a lényeg a hordozhatóság, szóval ez a berendezés, ez ezt kínálja 53 000 forintért, hát szerintem egy kicsit talán combos az árfekvése, de azt is el kell mondjam, hogy ez egy nagyon összerakott dolog, tehát nagyon fémesen kattanak a dolgok, annak ellenére, hogy ez valószínűleg nem fém, nagyon jók a zsanérok, nagyon stabil az egész, és hát tényleg picire össze lehet csukni, és tényleg egy mozdulattal le lehet tenni a hordtáskába is, amiben egyébként nem csak ez fér bele, hanem adott esetben belefér a töltőkábeled és a töltőfejed is. Úgyhogy ezt kell tudni erről a berendezésről. Na és akkor nézzük a legnagyobb disznót. Ez ugye a Macfusion 3-in-1 Pro, nevet viseli, 3-1-ben Pro, ez jó nagy. Na nézzük, miket adnak hozzá. Ez már ugye 58 000 forintba kerül, szóval elvársz egy-két dolgot szerintem. Hát ugye nem meglepő módon ebben a fehér kapszulában, dobozkában van megint egy töltőfejünk, ezt most megint szétbontom. Ez egy valamilyen nagyobb töltőfej így ránézésre, és azt mondja nekünk a berendezés, hogy ez egy 45 wattos töltőfej, és ehhez természetesen mellékelnek egy szokásos kábelt, de ennek nincsen C-s megtörése, vagy derékszögű megtörése, ez egy sima Type-C, Type-C, de nagyon jó minőségű ilyen szövetburkolatos cuccról beszélünk, úgyhogy ez rendben van. Idáig jók vagyunk. És akkor innen utána elő kell halásszuk a nagyobbik bigyót, ami egy kisméretű hajszárítóra emlékeztet. Láthatóan nagyon odafigyeltek, meg azt mondják, hogy kapott Design D Awardot is. És hát ezen van itt egy fólia, ettől most megválunk, ezen az óratöltős részen is van egy fólia, attól most nem válok meg, mert nehéz leszedni, és egyébként pedig ilyen csúszásgátló talpa van neki, és hát ennek is adunk betápot, aminek az az eredménye, hogy megint ott tartunk, hogy ugye rá lehet tenni így a telefont, és ez egy aktív hűtéses dolog, ugye látjátok most tölt, van egy gomb rajta itt a tetején, amit megnyomok, akkor bekapcsol a ventilátor, és elkezdi pörgetni magát, és ennek az az eredménye, hogy töltés közben hűti a telefont, de csak és kizárólag a telefont. Nem hangos, kifejezetten fülelnem kell annak érdekében, hogy halljam, hogy működik benne a ventilátor, és nincs is semmilyen érzésem, amiből azt gondolnám, hogy ez tényleg hűt, de hallom a hangját, hogy így nyöszörög, úgyhogy ez ezt tudja. Na most, hát itt ugye nyilván elsősorban azt fizeted meg, hogy néz ki. Hát ami ugye mindig, ami mindenféle design díjakat nyer, az kapásból dob az áron egy 20%-ot, ez a standard tapasztalatunk. Másrészt ugye azt fizeted meg, hogy miből van, ez már fémből van rendesen. Tényleg ez egy nagyon nívós, nagyon merev, nagyon stabil dolog. És hát nyilván azt is megfizeted, hogy benne van ez az aktív hűtés, úgyhogy ezt a sztorit kapod meg 58-59 000 forintért, nem egy olcsó termék, tehát mindenképpen lássuk azt, hogy ennél azért vannak kedvező árfekvésű megoldások, csak lehet, hogy azok nem néznek így, vagy nem ennyire stabilak, vagy nem ennyire aktív hűtésesek, vagy nem tudnak egyszerre 3 dolgot tölteni. Ugye ide is letehetsz headsetet, ide fölrakhatsz még egy órát is, és akkor mind a 3 dolog tölt egyszerre, mert hát ugye egy 45 wattos töltést fel tud venni, és azokat át tudja adni ennek a 3 dolognak. Ez megint 15 wattos is elől, és a 2 másik csítöltőnk az pedig 5 wattos. Úgyhogy ez a 4. termékünk. Na, úgyhogy szerintem tudok összegezni. Az van, hogy
Az Oki láthatóan tényleg ezt a nagyon minőségi, nagyon dizájnos, nagyon átgondolt dolgot biztosítja, tényleg nagyon visszafogottan, stílusosan, elegánsan adja elő ezeket a töltési megoldásokat. Aminek ténylegesen van haszna, az ugye a ventilátoros cucc, ez a Macfusion Game Frost, ez a játékosoknak alapvetően egy hasznos kiegészítő. Szintén hasznosnak gondolom ezt a Dash Pro-t, ami kocsiba ad aktív hűtést MagSafe-fel együtt, és 15 wattos, tehát csikettes MagSafe-et tud, illetve a két nem hordozható és hordozható töltő hármas, vagy csitöltős trió, az pedig, hát azt nagyon sok mindenki más is gyárt ilyesmit, különböző méretű, alakú, kialakítású, anyaghasználatú és képességű berendezések vannak a piacon. Azok, amik kifejezetten ugye iPhone-hoz vannak készítve, azok általában mindig drágábbak, mint ami bármi máshoz van készítve, de vannak mindenféle kutatások egyébként, hogy akiknek iPhone-juk van, azok hát mélyebben hajlandók a zsebükbe nyúlni annak érdekébe, hogy szintén nagyon minőségi kiegészítőket vásároljanak hozzájuk. Úgyhogy ez az Oki-nak az a kínálata, amit itt Magyarországon is el lehet érni, és egyébként ez egy elég széles portfólió abból, amit ők egyébként gyártanak, mert hogy ennél nem nagyon sokkal több termékük van. Most nyilván az van, hogy elkezdődött ezeknek a forgalmazása, gondolom, hogy megnézik, hogy mennyire fogynak ezek, nagy áruházoknak a polcain megtalálod őket, MediaMarktban például láttam, hogy vannak, és hogyha jól megy, akkor majd gondolom, hogy lesznek következő termékek is, de hát hogy mondjam, ezek az első fecskék ebből a szériából, ettől a gyártótól. Mi nagyon szeretjük az Okit, mert tényleg tök minőségi, de lehet, hogyha még ha lenne is nagyon sok pénzem, akkor sem biztos, hogy ilyeneket vásárolnék, de hát ez abszolút habitusfüggő, meg olyan szempontból egy döntés, hogy kinek mennyire fontos egy tárgynak a szépsége, akár az íróasztalán, akár a lakásában, akár még utazás közben is, és az Oki ilyen szempontból azért nem végzett fél munkát. Úgyhogy ezzel zárnám ezt a videót, köszönöm a figyelmet, ha szeretném még hasonlókat látni, és én nem vagy feliratkozó, akkor itt egy hatalmas lehetőség, ha meg már ezt is feliratkozva nézted meg, akkor óriási módon köszönöm a kitüntetett figyelmet és a benevetett bizalmat, igyekszem meghálálni, mert nagyon hamarosan jönnek a következő videók is, szóval stay tuned és sziasztok!